Ez a bővítmény, a Catalyst Tools fejlesztése, a bútortervezés során az elemek információinak gyors megjelenítésére szolgál. Kifejezetten arra lett tervezve, hogy egyszerű és gyors módon biztosítson részletes adatokat a SketchUp modellek kiválasztott elemeiről. A bővítmény magyar és angol nyelven működik. Amint aktiválod, lehetőséged nyílik arra, hogy rákattints bármelyik csoportosított elemre vagy komponensre a modelledben, és azonnal láthassd annak legfontosabb adatait. A bővítmény megmutatja a kiválasztott alkatrész méreteit, a hosszúságot, szélességet és vastagságot milliméterben, illetve a felület területét négyzetméterben és négyzetlábban. Folyamatosan figyeli az orientációt és elforgatást, hogy a méretek mindig a valós modellhelyzetet tükrözzék. Ez különösen fontos az elforgatott alkatrészek esetében, hiszen ilyenkor is pontos eredményeket biztosít. Így kijelzi az X, Y és Z tengely pozícióit is, ahol az alkatrészek pontos pozícionálása elengedhetetlen. Ha az alkatrészhez anyag is társítva van, felismeri és megjeleníti az anyag nevét. Az eszköz továbbá képes az alkatrészhez tartozó címkék, úgynevezett tagek megjelenítésére, valamint azt is jelzi, hogy hány példány található a modelltérben az adott elemből. További hasznos funkciója, hogy az anyagok súlyát is kiszámolja a felületterület alapján, mindössze az anyag négyzetméterre vetített súlyát kell megadnod, valamint az összfelületet például egy felületkezelés számításhoz, illetve a térfogatot egy famunkához. Mindezek mellett könnyedén ki- és bekapcsolható, így nem kell folyamatosan futtatni, ha épp nincs rá szükség. Egyszerű kezelhetőségének köszönhetően ideális mind kezdő, mind haladó felhasználók számára, akik gyors információkra vágynak az alkatrészeikről a tervezési folyamat során.